alkoholmentes pinyakoládát fogok készíteni, más néven Virgin pinyakoláda, ami blenderben készül, illetve ananásszal, kókusszal és ananászlével, tehát ezek az alapanyagok, ami szükséges az ital elkészítéséhez. Először a blenderbe belevágok pár szelet ananászdarabot, és akkor ebbe a formában, ugye levágtam egy karikát az ananászból, levágom a szélét, ugye levágtam a héját, és most a közepét fogom kivágni, mert a közepé az egy elég torzsás, tehát nagyon kemény része az ananásznak, azt az italban nem szoktuk felhasználni, azt akár külön meg lehet enni. Beletettem a blenderbe az ananászdarabokat, hozzátöltöm a kókuszpürét, a kókuszszirupot, illetve törtéget teszek bele. Ha valakinek nincsen blenderje, akkor egy egyszerű háztartási turmixgépben is elkészítheti ezt az italt. Föltöltöm ananászlével, és fölteszem a gépre, és ez most dolgozik magától. Addig, amíg dolgozik, elkészítem a díszítését. Egy egyszerű ananászsziket fogok a pohárra tenni. Elkészült, akkor egy picit megrázzuk, hogy homogénebb legyen az ital a kitöltésnél, ezek a nagy buborékok eltűnjenek belőle. És beletöltöm a pohárba. És látszik, hogy milyen szép, krémes, sűrű az ital, olyan, mint egy igazi piña colada. Az ananászsziket ráteszem a tetejére, és egy ananászlevéllel így dekorálom. Ez a Virgin piña colada.